Nagyvárad, a közúti aluljárók városa, 2024 karácsony másodnapja, december 26. Állítólag mindjárt átadják. Itt a legmélyebb pont, itt láttam egy aknát, ahol befolyik a víz, illetve kifolyik. Na, ez a jobbra fordulás is érdekes lehet itt, ha mondjuk itt be akarok fordulni a Gyár utcára, Grivicére. Na, de megyek tovább. Jön a következő aluljáró. Így. Gyönyörű. Nagyon szuper. Lemegyünk. Itt meggondolom, fel lehet menni jobbra, Kolozsvári út irányába, vagy csak a rendőrséghez, ezt még nem tudom, de mindjárt odaérek és meglátom. Igen, úgy volt. Kolozsvár irányába ott lehet menni, és akkor ez meg egyenesen előre a Baros, más néven Dácsia híd irányába. És akkor nagyjából végignéztük az egészet. Jártunk benne, elejétől végig. Kész. Hát itt a keresztirányú forgalom biztos nem lesz, ez ami most van. Tehát csak előre. Măreața realizare, Epoci Bolozsán bírta.